És köszöntelek benneteket nagy-nagy szeretettel, én Viktor Szifilc vagyok, a Live Protocol alapítója, és ez a Live Protocol podcast következő epizódja. Újra itt van velem Lányi Kata, immáron a második epizóddal. Nagyon örülök, hogy újra itt vagy velem. Köszönöm ismételten a meghívást. Nem nagyon volt választásod, mert annyi témát mozgattunk az első részben. Annyi témát nem fejeztünk be? Amiket bőségesen nem fejeztünk be, de annyira viszont nagyon hasznos volt szerintem a hallgatóinknak, nézőinknek, hogy meg tudtuk kapargatni azt a felszínt, amivel el tudunk jutni a fiziológiás összegészségnek a komplexitásához, hogy egy lépéssel közelebb kerüljenek ahhoz, hogy mennyire nem statikus a táplálkozás, mennyire nem egy egyszerű megközelítés, egy emésztőrendszeri vagy immunológiai egészségügyi kihívás, úgy megértésében, mint megoldásában. És hogyha ezt már az előző részbe át tudtuk adni, ahol aztán beszéltünk székletmikrobióm elemzésről, a váguszideg fontosságáról, a stressztengelynek a jelentőségéről, meg számos más lehetőségről, akkor már szerintem az első résszel igazából meg tudtuk adni azt a beszállási pontot, hogy eljussunk a mai nagyon fontos olyan részhez, egy olyan epizódhoz, ahol pedig mélyebbre ásunk a megértés talaján, és meg tudjuk mutatni a hallgatóinknak, nézőinknek, hogy ezek az immunológiai kihívások, amivel mi foglalkozunk, legyen az bármilyen eredetű is, honnan ered, és milyen prioritások lehetnek, amivel ezeket érdemes megoldani. Hogy lendületet adjak, és egy ilyen kezdési beszállási pontot adjak a beszélgetésünknek. Említettél valamit, amivel mi nagyon rezonálunk, és ez szerintem az emésztőrendszer, hogy gyakorlatilag a bélflóra az, hogyha csak 3 részre osztjuk magát az emésztőrendszert, akkor majdnem, hogy a harmadik szekcióban, a harmadik részében van, és míg nem a megoldás, az igazából föntről lefele történik. Említetted a szájflórát és a fogászati kihívásokat. Természetesen vannak olyan beszállási pontok, ahol a mikrobiomon keresztül tudunk gyógyítani, de az első és szerintem egy nagyon fontos megközelítés, ami az orvosi eskütételnek is egy nagyon fontos eleme, a ne árts. Primum nil nocere, első, hogy ne árts. És legyen bármilyen sarkalatosan elferdült egy diszbiózis, egy bélflóra kihívása, az első és talán legfontosabb, hogy ne rontsuk tovább a helyzetet. Ennek megfelelően szárnyálkahártya, gyomorenzimek, tehát az emésztőrendszernek a felső szakaszai, amikre akár preventív jelleggel, de akár terápiás céllal érdemes fókuszálni. Mit gondolsz, hogyha ebből az irányból, ebből a vektorból kezdenénk el megközelíteni a megoldást? No, hát pszichológusként azért tudok erre szerintem egészen jól rezonálni, tehát, hogy fejben dől el az emésztés, és hogy a fejben dől el az emésztés, egy kicsit mégsem pszichológus oldalamat veszem elő, hanem hogyha ugye előveszi valaki a gastroenterológia szakkönyvét, akkor is ezzel fog találkozni, tehát az orvostudomány is erről beszél. Konkrétan a fejen lévő érzékszervekből indul ugye ki az emésztésünk, mert hogyha először találkozunk az ingerével annak, hogy egy étel a közelünkbe fog jönni, akkor azt fogja beaktiválni az idegrendszerünket arra, hogy kezdjen el emésztőenzimeket termelni. Ha az emésztőenzimek megfelelően termelődnek, akkor egy megfelelő minőségű emésztés jön létre, a gyomrunk meg elkezdi emészteni, amit el kell kezdenie, a vékony belünk befejezi, felszívja, és a vastag bélbe csak az jut le, aminek le kell jutnia. Tehát ez lenne a legtökéletesebb emésztés a világon. Lenne, de hogy maga a tény, ahogy így prezentáltad, hogy ugye az ételnek a kinézetére, az illatára, a textúrájára való reagálás, és ezt mint mindfulness oktató is meg tudom erősíteni, hogy nem történik meg, hiszen a nyugati körülmények között a táplálkozás az igazából nem egy étkezés, az egy töltés, ha jól veszem ki a szavaidból, és hogy maguk azok az ingerek, amiknek nekünk föl kéne dolgoznunk, hogy leülünk, és illatok, és ízek, és kultúra, és kapcsolódás, az gyakorlatilag azzal egyenértékű, kis túlzással, hogy beülök az autóba, és ameddig tankolok, addig elrágok egy pogácsát, és itt akkor tényleg nem beszéltünk a gluténról, nem beszéltünk arról, hanem csak arról, hogy nincsenek ízek, nincsenek illatok, nincsenek
túl gyorsan rágjuk meg, túl gyorsan nyeljük le, túl gyors, tehát hogy maga az étkezés, és itt most tényleg abszolút nem belemenve így a hedonikus részébe, hanem sokkal inkább abba, hogy maga a táplálkozás élmény az nem történik meg, ezáltal az érzékszervi vetülete nem történik meg emésztőrendszerileg, így aztán enzimatikusan, és akkor így elkezdődik egy olyan kaszkád, hogy nem indul el például egy gyomorsav termelés, nem indulnak el hasnyálmirigybe, enzimszintézisek, nem történik meg az a perisztaltikus mozgás az emésztőrendszerben, meg kéne történnie, tehát helyjel közel mondhatjuk, hogy az a táplálkozási szokásrendszer, ami tényleg a legjobb jó indulattal nevezhetjük így nyugati körülmények között, az némileg ellenünk fordult ebben az esetben. Tehát itt akkor mondhatnánk, hogy tényleg az, amit fejtegettünk az előző részben, hogy akár az a bakteriális kultúra, aminek utána kell néznünk, mint következményes rossz, azt már akár holnaptól teljesen ingyen el tudjuk kezdeni némileg visszafordítani azzal, hogy időt szánunk a táplálkozásra, megpróbáljuk mindful, tehát jelenlétben ezt manifestálni, ezt az élményt, hogy mi táplálkozunk, és itt még tényleg nem beszéltünk akkor a megfelelő tápanyag megválasztásról, csak az étkezésnek az élményéről? Te hogy fogalmazod, mint pszichológus, mint aki erre megpróbálja fölhívni a figyelmet, és tudom, hogy te is ezen a vonalon dolgozol? Hát én az étkezés körülményeinek a meghatározásáról szoktam beszélni leginkább, és azt szoktam mondani, hogy gondold végig, hogy egy étteremben mi történik veled, és hogy azt kéne igazából így nagyjából prezentálod. Tehát beülsz egy étterembe, először is körbenézel, sok az ember, védve vagy, ugye barlangba bementél, ott voltak a haverok, megvédtek a kartfogó tigristől, tehát ez már egy közösségi élmény. Utána jön az, hogy csörömpöl az edény, hogy tele vagy illatokkal, gondolkodsz azon, hogy mit fogsz enni. Ezek már mind információt adnak ugye az emésztőrendszerednek. Szépen megválasztod, hogy mit fogsz enni. Étteremben megpróbálsz kultúráltan enni, tehát, hogy nem tömni magadba azért az ételt, hanem szépen késsel, villával, netán, tehát egy picit le is lassítod automatikusan ugye az étkezésedet. Nem ott nyitod fel a laptopot egy meetingre. Nem ott nyitod fel a laptopot, pontosan. Szépen elszüttyöksz vele, amíg jön a következő fogás, addig már lehet, hogy egy icipicikét jól is laktál, mert hogy a jó lakottságérzés, ugye hormonálisan is egy picikét elcsúsztatottan fog jönni, tehát már automatikusan nem fogsz olyan sokat se enni valószínűleg, mert mire megkapod a következő fogást, addigra valószínűleg már a jó lakottságod el is indul. Előételekkel kezdenek jobb éttermekben. Az előétel megalapozza azt, hogy ne csak az idegrendszered kezdjen el azon gondolkodni, hogy kaja lesz, hanem már a gyomrodba beérkező nagyon kis lightos, nagyon kis egyszerű kaja mechanikus ingereket ad a gyomrodnak. Tehát, hogy már belekerül étel, de hogy még nem halmoztat fel a nagy mennyiségű ételt. Tehát tulajdonképpen, hogyha úgy enne mindenki, mint ahogy átlagosan egy étteremben eszik, ez szerintem tökéletes lenne. Még talán egyetlen egy plusz tudok beletenni, egyél pálcikával. Tehát magyar ember pálcikával nagy eséllyel egyébként egy picikét lassabban fog enni, mint egy átlagos ázsiai. Tehát én még ezzel szoktam lassítani az étkezésemet. Elég gyorsan tudok beszélni, kb. Enni is képes vagyok ilyen tempóval, hogy nekem sokszor a pálcikával levés segít lelassulni. Gondol, a gulyáslevesnél ez valószínűleg még kifejezetten egy előnyös dolog lehet, hogy lelassuljon a táplálkozás, de értem, hogy mire gondolsz, és itt amúgy elővehetjük amúgy a klasszikus, inkább mondjuk úgy tradicionális példákat, tehát Japán, ha már a pálcikát elővettük, nem csak a halfogyasztásnak így az előnyös magas mennyiségű bevitelén keresztül, nem csak az algákon keresztüli jódbevitel, nem csak az omega-3 és nem csak a friss levegő és a mozgás, hanem akkor ezek szerint a lassú, szociális étkezés is, ami ezt így képes megágyazni a megfelelő étkezésnek, és ez kifejezetten igaz nem csak Japánra, hanem, és ebbe erősíts meg, mert te is a kék zónákat ilyen tekintetben körüljártad, de hogy amit nem kifejezetten jártak körül Butenirék, még amikor megcsinálták annó a kékzónás alap vizsgálatokat, az volt, későbbiekben kiderült, hogy rendkívül hosszú időt szánnak az étkezésre
kék zónákban élők, és teljesen független a tengerparttól, vagy hogy valaki hegyekben, vagy hogy valaki a Alföldön lakik, hanem sokkal inkább az, hogy mondjuk egy vagy kétszeri étkezés van a nap során, de az mondjuk akkor ez 1-1,5 órát is képes felölelni. Ennek része például a közösség, a beszélgetés utána, tehát hogy semmiféleképp nem történik úgy táplálkozás, és ez nem a kőkori népekre, nem a természeti népekre, hanem a már kialakult szociális, tehát a társadalmak kialakultak, de még természetes körülmények között élő társadalmaknál, akik a leghosszabb ideig élnek, ugye itt utalok a kék zónákra, ott a lassú táplálkozásnak kifejezetten nagy hagyománya van. Abszolút egyetértek ezzel. Ugye a kék zónáknál, amit nagyon kiszoktak emelni, az a közösség, és ezt így összevetve talán ez a része kötődik a táplálkozásnak a leginkább a pszichológiához, hogy ugye a kék zónák azért működnek ma úgy tűnik, mert van a közösségnek egy megtartó ereje, és nyilván könnyebb elszüttyögni egy étkezéssel akkor, amikor mondjuk beszélgetsz is közben. Tehát, hogy itt jön be az, amit egyébként hála az égnek én úgy látom, hogy nagyon sok orvos kifejez, hogy pszichológiailag jól kell lenni, csak én azt gondolom, hogy nincs annyi idő, amit egy átlagos rendelésen ugye egy orvos el tudna mondani, hogy ő nem úgy gondolta, hogy be kell szedned automatikusan az antidepresszánst ahhoz, hogy jobban legyen az emésztőrendszered, de hogy a pszichológiai oldalával nagyon sokat kell dolgozni. És én egyetlen egy dolgot nem szeretek, amikor a pszichológiát egy megfoghatatlan felhőbe tesszük bele. Ma már teljesen egyértelműen tudjuk, hogy a pszichológia, illetve inkább úgy fogalmaznék, hogy a lelki működésünk az pontosan hogy alakul át biológiai működésé. Tehát ennek már teljesen megvan a hormonális és az idegrendszeri útvonala. És ma már ezt teljesen értjük, hogy fog ez lejutni egy kedves, egy kellemes közösségi étkezés, egy minőségű emésztésig. Sőt, mi több, ami talán egy hiánya lehet ennek a szakterületnek, de nem is biztos, hogy ennek a szakterületnek a hiánya, az, hogy egy kevésbé jól működő fiziológiás rendszer miként hat vissza a lélekre, és miként hat vissza utána a gondolkodásra, az érzetekre, az érzelmekre, ahogy szoktam emlegetni, a biokémiai boldogtalanság. Na és akkor itt jön az, hogy ugye tudományosan bizonyított, hogy sokkal több út vezet fölfelé az agyba. Tehát ez az ideg, amit ugye említettünk, ugye a váguszideg, tízes agyideg, bolygóideg, ki hogy ismeri, ez ugye mondjuk úgy, hogy a hasunkból, ha nagyon szélsőségesen, vagy nagyon leegyszerűsítve fogalmazok, hasunkból és a mellkasunkból sokkal több infót visz az agyunkba, mint az agyunkból, amennyit lehoz ezekhez a szervekhez. Igen, ilyen tekintetben ez mondjuk, hogy ugye az idegrendszeri összeköttetés jól lehet. Információadás, tehát, hogy mennyi információt juttatunk mi fel a bélrendszerünkből. Tehát amikor hat egy baktérium, a baktériumok termelnek különböző anyagokat, amelyek hatással lehetnek ránk, hatással lehetnek az idegrendszerre. És innentől kezdve, hogyha ezeket az infókat feljuttatjuk a központi idegrendszerbe, akkor itt abszolút rárezonál arra, amit te mondasz, hogy igen, tehát jöhet a bélrendszerből. Ennél sokkal bonyolultabb útvonalakon közlekedik egyébként az, hogy a lélekre, a lelki működésünkre, a pszichénkre, a neurológiai működésünkre hogy hat egy bélflóra státusz, de akár itt egy teljes mértékben közvetlen központi idegrendszeri kötődést tudunk kimutatni. Igen, ez az a közvetlen kapcsolat, ami annyira jól vizsgálható, hogy ott szó szerint egy lekövethető idegen keresztüli jelátvitel véget láthatjuk, hogy igen, már pedig ott olyan kapcsolat van, egy kétirányú kapcsolat van, és aztán utána pedig hosszasan beszélhetnénk, és fogunk is ma azokról a közvetett kapcsolatokról, mint például, hogy a gyulladás miként befolyásolja az összegészséget, mint a toxicitáson keresztüli tápanyaghiány, a béláteresztelésen keresztüli tápanyaghiány, a különböző korokozóknak az immunmoduláns hatása miként befolyásolja az összegészséget, a betegségviselkedést, a lázat, a komplement immunrendszernek a működését. Egy olyan igazi, nagyon sok lépcsős kaszkádon keresztül, amihez megágyaztunk az előző részen keresztül, tehát hogyha azt még nem nézték meg, akkor mindenféleképpen javaslom ennek a résznek a feldolgozásához, hiszen ez volt gyakorlatilag a belépő, tehát akkor azt beszéltük, hogy jó,
mielőtt a szánkhoz emeljük azt az ételt, már milyen különböző feltételeknek érdemes megvalósulnia, manifestálódnia ahhoz, hogy egészségesebben kezdjünk el táplálkozni. Az nem azt jelenti, hogy ezzel megoldottuk a problémát, ezzel igazából lehet, hogy preventíven elkezdünk valamit tenni az ügy érdekében, vagy akár nem rontjuk tovább a helyzetet. De lássuk tovább akkor, mi történik ilyenkor a gyomorban, hasnyálmirigyben, vékonybélben, azokban az esetekben, amikor egy ilyen túlzott szimpatikus tónus van az előtérbe, és semmi, ezt akartam hallani, hogy utána tovább tudjunk menni a vastagbélre, így igaz, semmi nem történik, és ez a legnagyobb probléma, az emésztés ilyen tekintetben az egyik legenergiaigényesebb olyan testi funkció, ami felölel meg annyi ATP-t, hogyha mint adenozin trifoszfát, mint az energiának az egyik ilyen váltószáma, megpróbáljuk így erre átváltani magát a testi funkciókat, meg annyi energiát felemészt, ezt bárki ki tudja tapasztalni, mi történik akkor, hogyha akár éhomi alvást produkál, vagy akár mondjuk egy jó nagy székelykáposzta után 3 szelet kenyérrel megpróbál utána ledőlni, aludni. Sikerülni fog, mert akkora mennyiségű energiát föl fog emészteni, hogy mondjuk a neurológiai funkciók, immunológiai funkciók, azok teljesen felemésztik a rájuk szánt energiát, teljesen fölemészti az emésztőrendszert. Az emésztőrendszer ilyen tekintetben óriási energiát felhasznál, enzimek szintézisére, a mozgásra, gyomormozgás, perisztaltikus mozgás a bélben, és ezt próbálják, vélik támogatni ugye a bélbaktériumok. Tehát, hogyha ezt gyakorlatilag mindent megadunk a szervezetnek, tegyük fel, hogy tökéletesen szedjük, tökéletesen táplálkozunk, és meg annyi vitaminnal pótoljuk az amúgy nagyon tápanyaghiányos nyugati táplálkozást és mindennapi életmódot, de ennek ellenére egy olyan state of mind, egy olyan pillanatnyi elmeállapotban táplálkozunk, amikor arra az emésztőrendszerünk és a teljes testünk nem áll készen, tehát fejben mi úgy gondoljuk, hogy éppen üldöz minket a medve, akkor a szervezetünk úgy viselkedik, mint akit üldöz a medve, és ilyenkor az emésztőrendszerben, ahogy mondtad, semmi nem történik, és ugyanez igaz az immunrendszerre. Ugye a két olyan szervrendszer, amit említettünk az előző részben is, két olyan szervrendszer van, ami a üss és fuss helyett kell neki a másik, a rest and digest, vagy ahogy szokták volt mondani, ugye a pihenő paraszimpatikus tónus, amíg az nem kapja meg a zöld lámpát, tehát vagy az egyik működik, vagy a másik, addig az tökéletesen le van tiltva, és addig ő sem emészteni, sem immunológiai folyamatokat nem fog véghez vinni. Hogyan látod ezt az arányt, miként tudja kaszkádszerűen egymást rontani, hogy amúgy se történnek meg immunológiai folyamatok egy krónikus stresszes állapotban, de mivel nem történnek meg emésztőrendszeri folyamatok ebben az állapotban, ez tovább rontja a bélflórát, a tápanyagellátottságot, ami utána tovább eszkalálja az immunológiai hátrányokat. Feltételezem, hogy szinte csak ilyen eseted van, akinél ez legalább egy beszállási probléma, és mik lennének akkor így a megoldási fázisok? Mi lenne az első tanácsod, vagy az első meglátásod ezzel a jelenséggel kapcsolatban? Hát kezdjük szerintem ott, hogy ma már az orvostudomány kimondja, hogy a gyulladás szinte mindennek az alapja. Tehát, hogy induljunk el akár egy diabetológiában, ma már tudjuk, hogy ugye a cukorproblémák azok egyértelműen kötődnek egy gyulladáshoz. Ha elmegyünk az onkológia felé, ma mindenki kimondja, hogy a gyulladás lesz az alapja a daganatképződésnek. Tehát a gyulladás egy velünk élő létező folyamatos probléma. Hogyha ezt az idegrendszer oldaláról és annak végső bélflórára való hatásáról nézzük, ott is megjelenik a gyulladás. Nagyon sok útvonalat tudnék felhozni. Vegyünk mondjuk egy emésztéshez borzasztóan könnyen, egyértelműen kötődő dolog, fehérje emésztés. A fehérjék a világ legbonyolultabb molekulái, azoknak az emésztéséhez kell rögtön a gyomrunk, kell a gyomorban 2 dolog, kell a gyomorsav, mert az kezdi el először bontani a bonyolult szerkezetet, illetve az aktiválja a fehérje emésztő enzimet. Ez a 2 elkezdi bontani a fehérjéket.
az lemegy utána a vékonybélbe, és a vékonybélben a hasnyálmirigy enzimek kezdik tovább bontani a fehérjéket. Majd aztán a bélfal sejtjeinkben is keletkeznek enzimek, amik még tovább bontják ezeket a fehérjéket, és így jutunk el ezen a 3 kőkemény ponton keresztül odáig, hogy megemésztettük a fehérjét, de még itt jön az, hogy még fel is kell szívni azt a fehérjét, ami azért általában, hogyha jól meg van emésztve, fel is tudjuk szívni, tehát, hogy elméletben létezik emésztési és felszívódási zavar külön, én még nem láttam. Tehát én még csak egybe láttam a kettőt. Na most itt el fog dőlni, hogy mennyi fehérje fog lejutni a vastagbeledbe. A bélflóráról azt szokták mondani, hogy növényevő. Na most ez nagyrészt igaz is, de nem azért, mert az ember növényevő kell, hogy legyen, hanem azért van ez a jelenség, mert a fehérjék legnagyobb részét, legyen az növényi, vagy legyen az állati, azt fel kéne szívni a vékonybélben. És hogyha nem szívódik fel kellő mennyiség a vékonybélben, hát annak egyetlen egy útja van, a vastagbél. Ott meg a baktériumok laknak. Hogyha kelleténél több fehérje fog a vastagbélbe lejutni, akkor egy idő után automatikusan azok a fajok fognak felnőni, akik nagyon sok fehérjét esznek. Vagy szerkezetileg emésztetlen fehérjékről beszélsz? Nem biztos, mert hogyha porformában bevitt nagyon nagy mennyiségű aminosavat veszünk magunkhoz, az is lejuthat. Tehát nekem egy üldözött terület az ilyen fehérje poroknak a töménytelen és rossz formában való fogyasztása. Tehát én ezt nagyon-nagyon próbálom edukálni az ügyfeleimet, hogy nem azzal van a gond, hogyha ő megiszik egy fehérjeport, mondjuk egy teljesavú fehérjékkel nem fog sosem egyetérteni, de mondjuk minőségi fehérjéket lehet porformában magadhoz venni, minőségi aminosavakat lehet magadhoz venni, de tudd azt, hogy ilyenkor te egy fél disznót öntesz be 10 percen belül a vékonybeledbe. Ezt ilyen drasztikusan tudom tényleg elmondani. Tehát amikor egy őrült mennyiségű fehérje vagy aminósav folyékony formában, mondjuk egy ilyen lötyiben felverve, szó szerint átsiklik a gyomron, mert ugye ott annak egy az egybe külön kis, kialakított kis, mondhatni, ilyen kis vájatai vannak a folyadéknak a gyomorba, tehát hogy ez ugye átcsusszan a gyomron. A folyadékforma az nem kezd el emésztődni nagy részt, hanem alig az szép. 20 percet tölt talán még a gyomorba, még talán annyit se. Az gyorsan át fog menni a vékonybélbe, bár a vékonybélnek van egy ilyen szegmentált mozgása, ami így feldobálja az ételt, de hirtelenjében annyira sok folyadék formában érkező fehérje, vagy fehérje alkotó fog odaérni, esélye nem lesz arra a vékonybelednek, hogy ezt így magába szívja. És akkor ez gyorsan bele fog érni a vastagbélbe. Tehát itt maga az emésztett fehérje, tehát az aminosav is lehet sok, ha azt rosszul csinálod. Éppen ezért én mindenkinek azt szoktam mondani, hogy 2 opciója van. Az egyik az, hogy étkezés közben, vagy étkezés után fogyasztja ezt el, a másik pedig, hogy nagyon lassan, kortyonként. Ez ugye pont szembe szokott állni ugye ennek az alkalmazásával, mert pont, hogy ugye étkezéseket kipótolva szokták ezt alkalmazni, vagy étkezések között. Itt mondjuk ez talán egy másik terület annyiban, hogy ugye egy sportolói szervezet, ahol ez egy jellemzően egy elterjedtebb alkalmazás, az ott kevésbé okoz olyan kihívásokat, mint amivel mi dolgozunk. Láttál te sportolói bélflórákat? Nem annyit, mint te. És ez valószínűleg igen, a bélflóra, ez kifejezetten egy ilyen... Mondjuk, hogy vannak belső információink arról, hogy a sportolóknak milyen a bélflórájuk, amikor azzal érvelt valaki, mondjuk egy akár Covid-fertőzési időszakban, hogy mert sportoló is egészséges, hát javaslom azért, hogy nézzék meg, hogy a sportolók olyan túlfeszített életmódot élnek, hogy ők a legkevésbé számítanak egészségesnek. Igen. Tehát, hogy nem, én úgy gondolom, hogy attól még, hogy valaki sportol, és attól még, hogy egy nagyobb intenzitással működik a szervezete, bizonyos alapszabályok rájuk is fognak vonatkozni. Tehát az, hogy te folyadék formában beviszel akár már emésztett, vagy akár emésztetlenül hagyott fehérjét, az akkor sem jó. Tehát, hogy azt vagy csomagold be, akkor mondjuk egy fehérje szeletbe, amelyikben megrágod legalább, tehát, hogy elszüttyög vele a gyomrod, hagysz időt a felszívódásra, vagy közd étkezéshez. Ez 2 dolgot is hozzátennék. Az egyik, hogy ez tényleg egy nagyon speciális terület, mert míg nem a sportolók, versenysportolók, erősportolók olyan tekintetben nem képzik a hétköznapi munkásságunkat, mint mondjuk ugye autoimmunbetegségekkel, atópiás reakciókkal küzdő emberek.
addig igenis pont a stressztengelynek az a fajta kihívása, amiről beszéltünk, a krónikus, szimpatikus tónus, az sokszorosan vonatkozik rájuk, és még nem a sportoló teljesítmény, az izomtömeg, az általános egészséges táplálkozásra való törekvés, meg annyi metabolikus kihívást levesz a vállukról, addig ugyanez a fajta vegetatív idegrendszeri visszacsatolás, ami automatikusan kikapcsol számos immunológiai és regeneratív folyamatot, az viszont akár sokszorosa lehet azoknak, akiket mondjuk egy betegség viselkedés az ágyhoz köt, és arra kényszeríti, hogy ha már másra nem vagy képes, legalább akkor pihent ki magad. És ennyiben nehéz megállapítani, hogy összegészség tekintetében ki is van előrébb, és ki is van hátrébb. Live Protocol szakmai csapata ennek tekintetében most már amúgy fejlődik, és lesz már amúgy több különböző triatlonista, BJJ edző, és a többi, akikkel fejlődünk, és mi is azt a palettát próbáljuk szélesíteni, hogy minél többféle fajta embernek próbáljunk segíteni. De fehérje emésztés tekintetében igen, ez még egy ilyen kihívás, és egy másik dolog, amit tőled hallottam, a fehérje porok kapcsán évekkel ezelőtti előadásod volt, és nagyon velem maradt, ha már más nincs, akkor süsd bele egy süteménybe és az még akkor lassítja magát, ugye, ezt a jelenséget. De mert kitaláltam nagyon jó receptet egyébként egy jó kis kókuszszeletre, úgyhogy... Jó kis kókuszszelet, jó, rendben. Jól lehet majd Kata engedelmével, akkor lehet itt a podcast alatt meg lesz osztva ez a recept, és akkor letesztelhetitek. Viszont szerintem fontos még azt tovább cizellálni, hogy amikor már lejut a vastagbélbe ez a fehérje, na akkor ott milyen fajokat etett meg. Mert ott jön igazából a kulcs. És eljutottunk akkor igazából egyrészt az emésztőrendszer harmadik részére, ahol ugye a bélflóra igazából manifestálódik, valamint eljutottunk oda, hogy akkor itt immunológiai kihívások miként manifestálódnak a bélflórán keresztül. No, hát először is, hogy mit csinálnak ezek a baktériumok. Tehát általában, hogyha nagyon sok fehérje emésztetlenül maradt, vagy teljesen mindegy, hogy aminosabb formában lévő fehérje jut le a vastagbélbe, az el fogja tolni a bélflórát. Most van ennek egy nagyon-nagyon kezdeti jelensége, hogyha valaki ezt ismeri, akkor magára ismer valószínűleg, az étkezés utáni 1-1,5 órával való hasmenés. Tehát akkor odáig eljutottunk, hogy még a bélflóra sem tudja megemészteni, mert hogy még akár az elsődleges szerkezete is majdnem, hogy intakt maradt egy fehérjének, és itt most nem arról beszélek, hogy a fehérjeségekről, hanem sokkal inkább mondjuk egy jó marhasztékra. Hogyha nincs elég savasság, akkor úgy jut át a vékonybélbe, úgy jut át a vastagbélbe, ahol ott már tényleg nincs más választása a bélflórának, mint hogy megnyitják a bélhámsejteket, és egész egyszerűen átmossa a szervezetbe. De azért az általában valamilyen patogén mintázathoz tartozik legtöbb esetben. Tehát, hogy ott már nem biztos, hogy önmagában csak a normál flóra játsza Láttunk már szerepet. ezt krónikusan is, akár gyakorlatilag bármilyen fehérjére reagálva, a krónikusan alacsony gyomorsavnál. Inkább csak az lenne a mai célom, hogyha valaki magára ismer ezzel a tünettel, akkor ott már valószínűleg a gyomorsavnál van egy jó beszállási pont, ahol lehet változtatni. B, hogyha ez már hosszú távon fönnáll, akkor egész biztos, hogy van dolga a bélflórával. Vagy vagy következményes lehetőségként. Akinek már el van tolódva a gyomorsav, annak már el van tolódva a bélflórája. Tehát ez nem kérdés. Tehát nem az a kérdés, hogy el van-e tolódva, mennyire. Hogy milyen irányba inkább. Hogy milyen irányba. És akkor itt jön a nagyon-nagyon személyes változatosság. Az egyik akkor a bizonyos törzseknek ugye a túlszaporodása, és egy másik nagyon érdekes terület, és mindegyiket örülök, hogyha kifejtjük, bizonyos törzsek hiánya. Ami nekem nagyon azért is nagyon egy szívemhez közel álló téma, mert azok a nagyon súlyos egészségügyi kihívások, amiket én is látok a Live Protocol praxisában, valamint amiket te is említettél, hogy a legsúlyosabb tünetek azok nem mindig patogénekhez kötődnek, sőt, tehát az emberi megoldás tudat, a gondolkodásunk az mindig valami olyasmi, hogy ott a probléma, ott a megoldás, én azt ki akarom írtani, mit adsz rá? Tessék, itt az antibiotikum szedbe is jobban lesz, és nem így van, hanem ez
Aha, ja, hogy a neuroprotektív törzsekből gyakorlatilag nem található nálad semmi, és Lyme-kórhoz hasonló nagyon erős tüneteket tapasztalsz, mert a bélflórában hiányzik valami. Tehát nem mindig a gonoszt kell keresni, és azt utána onnan kiírtani, hanem nagyon sok esetben inkább vagy egy túlszaporodott jó törzset, vagy egy hiányzó előnyös törzset, vagy törzseknek a palettáját. Igen, de már a túlszaporodott jó, az már rossz lesz. Tehát, hogy vannak az úgynevezett paradox helyzetek, és ezeket már hála az égnek ismerjük. Vannak olyan hasznos flóralakok, akik például, hogyha túl sok fehérjét kapnak, akkor ők elkezdenek nagy mennyiségű borostyánkösavat, ez a szukcinátot termelni. Hát most így, aki egy picikét is ugye a sejtbiológiában, sejtkémiában inkább járatos, hát annak így eszébe jut, hogy borostyánkösav, hát tehát az jó, nem? Hát, hogy az a citrátkör, hát ott történik az energiatermelés. Hát, hogy lehet rossz valami, amit mi használunk minden nap az energiatermelésre? Hát mondjuk azért nem mindegy, hogy hol van. Tehát, hogy azért az, hogy ugye a bélnek a lumenében van benne, az ott nem biztos, hogy olyan sok kéne, hogy legyen. Na már és egyértelműen bizonyítottnak látszik, PubMed szinten elérhető kutatásokkal, hogyha nagyon sok keletkezik a vastagbélben ebből a borostyánkősavból, akkor az proinflamatorikus citokinek termelését indítja el. Ez gyakorlatilag a gyulladáskeltő anyagoknak a termelését jelenti. És akkor egy hasznos flóralakóról beszélünk, amelyik tud egyébként rostokat is enni, de őt szoktuk rántott húsbacinak nevezni. Tehát, hogyha valaki rántott húst teszik rántott hússal, akkor ez a baci eléggé esélyes, hogy el fog szaporodni, hogyha ő nem tud jól emészteni. Melyik törzsek játszanak ebbe kifejezett szerepet, hogyha név szerint? Ki a rántott húsbaci? Fokai kóla vulgátuszt például, őt egyértelműen hívhatjuk, ugye a fokai kólák többsége, igen, őket régen a bakteriodészhez sorolták, a 16S RNS vizsgálatokban még elég valószínű, a többségében bakteriodész vulgátusként fognak rá hivatkozni. Ez egyébként egy nagyon hasznos baktérium, mivel ez immunmodulátor, tehát ez tulajdonképpen igyekszik azt csinálni, hogy megvédjen minket a kórokozók betelepülése ellen, tehát hogy ő neki nagyon jó tulajdonságai vannak egy bizonyos pontig. De létezik akkor ebből túlpopuláció? De még mennyi? És akkor innentől kezdve a túlpopulációból lesz a túlzott szuccinát termelés, és annak lesz a vége a bélfal gyulladásában manifestálódik ez? És akkor most beszélünk csak egy olyan dologról, ami amúgy előnyös, de túlszaporodhat. Igen. Volt egy másik nagy kedvenced, amit említettél, hogyha ez az útvonal igazából lezárult, a butirát paradoxa, ami szintén hasonlóképpen manifestálódik. Igen, de ez nem a fehérjéhez kötődik. Igaz, nem fehérjéhez. Amit szerintem még a fehérjénél, és így egy kicsit visszatérve ugye a pszichológiai vonulathoz, tehát a pszichés és neurológiai problémáknál nagyon fontos kiemelni, azok az Allis-Cipes típusú baktériumok. Van néhány olyan faj, 3 biztosan, amelyik a triptofán nevű aminósavat tudja megenni. A triptofán arról ismert, hogy ugye abból lesz szerotonin. Na most, hogyha ezek a baktériumok, amelyek triptofánt nagy mértékben tudnak enni, elszaporodnak, hát akkor rögtön felmerül a kérdés, mi a fenét keres a vékonybélben annyi triptofán, hogy ekkorára tudjon nőni ezeknek a fajoknak az aránya. Van is ugye egy közös ügyfelünk, akinél olyan mérhetetlen mennyiséget találtunk ebben a baktériumból, hogy ő gyakorlatilag epilepsziaszerű tünetekkel feküdt otthon. Ma már rájöttünk egyébként, hogy nem epilepszia volt, hanem egy öngyújtó neurogén remegése lehetett a hölgynek, mert ugye MR vizsgálat nem mutatta ki az epilepsziát, de amint lecsökkentettük ennek a baktériumnak az arányát, hirtelenjébe fel tudott kelni az ágyból, nem ágyban fekvő beteg már, hozzád már bejár rendszeresen. A saját lábán, nem úgy, mint elején, igen. No, és például ez a baktérium nem csak egyszerűen megeszi a triptofánt, hanem főleg gyulladt környezetben egy olyan rossz útvonalon kezdi el feldolgozni, amiből gyulladáskeltő anyagok lesznek, amelyek úgy hatnak az idegrendszerre, hogy neurológiai, tehát idegrendszeri gyulladásokat tudnak beindítani, és olyan betegségek alapjait szolgálhatják, mint például egy Parkinson-kór, egy Alzheimer, egy tic-zavar, és akkor a depresszió az még így vegyük úgy, hogy az a már könnyebbik. csak a gyulladásnak az már így a következménye. Igen, az már csak a futottak még állapot.
Hát, hogy ő például egy nagyon tipikus fehérjék hatására felnövő faj. Van ebből olyan is, ami mondjuk a putrescin nevű biogénaminnak a termelődését provokálja, ami kis mennyiségben jó, mert ilyen átviteli folyamatokban részt vesz, de nagy mennyiségben iszonyatosan erősen gyulladáskeltő. Nagyon a rothasztó flóra lakói, azok nagyon szeretnek általában fehérjéket, aminósavakat feldolgozni, és eközben ugye olyan illékony anyagok keletkeznek belőle, akár indol ugye ez a triptofán metabolizmusából, hát ugye putrescin, de mint biogénamin, akkor kadaverin, szkatol, a kakiszag egyébként. Tehát, hogy ezek az anyagok, ezek mind nagyon erősen gyulladásprovokálók. Ezek szétszedik a bélfalnak a szoros fehérjekötéseit, és innentől kezdve nem csak ott a lokális téren tudnak gyulladásokat kialakítani, hanem ugye nyitottá teszik a bélfalat. Ilyen lehet például a kéngáz termelő baktériumoknak a csoportja. Az pedig meg annyi van, és abból is lehet elég, vagy kevés, hát vagy sok. Egy kicsi kénre szükség van a szervezet működéséhez, de nagyon erősen gyulladást provokáló hatású, sőt DNS töréseket, DNS károsodást tud létrehozni nagy mennyiségben. A túlzó kéngáz. Igen, és hogy ez általában ugye a kén tartalmú aminosavak hatására szokott felnőni, bár utána már azok a növények, például keresztes virágúak, amik ugye sok kéntartalmú vegyületet hordoznak, azok is fogják provokálni, tehát a savanyú szagú puki az innen szokott jönni. És az, bár maga a szaga a pukinak az inkább a környezetre káros, mert mint a környezetben élőkre, de maga a gáz, igen, a szociális életedre káros, viszont maga a gáz oda bent gyulladást provokál. Hogyha áttérünk arra, hogy mi az, ami még képes nem jól hatni, és kis mennyiségben gyulladás csökkentő, nagy mennyiségben akár gyulladás provokáló lehet, az például lehet, igen, a butirák paradoxon. Előnyös élelmianyag és élelmiszer, mint akár mondhatjuk, hogy a szuper élelmiszereknek a top kategóriái, mint a brokkoli, a karfia vagy a fokhagyma, azok akár egy ilyen kéngázas... Nem az fogja a problémát csinálni, a problémát az emésztetlenül maradt fehérje csinálja, ő már fokozza. Ő már csak fokozza, de hogy akinél például ez a fajta gázosodás nagyon előre, ott akkor lehet gondolni arra, hogy a desulfovibrio és desulfovibrio fajok, biofilák, és a biofilák azok mind elszaporodottak, és akár hátrányos is lehet azon túl, hogy ez tünetekből levonható, vagy mindenképp érdemes ilyen tekintetben már akkor... Elég jelentős szokott a tünetképződés lenni. Tehát, hogy azt a puki képződést azt azért úgy nehéz lehet nem észrevenni, úgy gondolom. Kívül annyi, igen. Tehát puffadással jár, szélképződéssel jár, és kifejezetten jellegzetes szaga van, én úgy gondolom annak, ami kéntartalmú, de persze hát ugye azért egy kis ammóniát is meg tudunk érezni, egy kis metángázt is meg tudunk érezni. Ez pedig megint annak a függvénye, hogy akkor milyen törzsek, milyen arányban, és akár egymáshoz viszonyított arányban telepedtek meg. Tehát akkor kimondhatjuk, hogy a mindenkinek 1,5 kiló zöldség, csak úgy az nem szükségszerűen egy előnyös megközelítés, csak mondjuk lehet, hogy sok mindenkinek előnyös, de akinek nem, annak érdemes egy picivel tovább finom hangolni az étkezését. Sőt, ugye tudnék olyat mondani, hogy megnéztük valakinek a bélflóráját, és kifejezetten mondjuk azok a rostokat evő baktériumból túlszaporodva, ami a leveles salátákra jellemző. Leveles saláták, ami egy alapvetően könnyen emészthető, hétköznapi ilyen nagy mennyiségbe bevivendő egészséges dolognak interpretált jelenség. Egy jó bélflórában az? Egy diszbiózis esetén nem az. Tehát ezt nagyon fontos hangsúlyozni. Igen. A bogyós gyümölcs, a nagyon magas rosttartalom, a rezisztens keményítő, tehát a hűtött rizs, a hűtött krumpli, ezek egészséges embereknek jók. És akkor most újra megkapargattuk a butirát paradoxnak a jelenségét, ami ott is vannak speciális törzsek, fajok, amikre érdemes felfigyelni, és talán ott is vannak tünetek, amik ezt jelzik, mert elmondom csak az én személyes példámat, hát ha tud vele valaki azonosulni. Én legalább annyi ideje foglalkozok táplálkozással, mint Kata, és ennek megfelelően mindent kipróbáltam már, mindenféle fajta módszert, és egy óriási nagy előnye az én emésztésre mindent. Tehát a bádogot, a mosógépet, ami élelmianyag, vagy ami nem, azt én meg tudom emészteni. Van egy nagy érdeke,
érdekesség, hogy vannak igen, nagy mennyiségű rezisztens keményítők, az emésztőrendszernek ellenálló keményítők, amiket utána hivatalosan a bélflóra hivatott rövidláncú zsírsavak kell lebontani, azok számomra olyan szintű pufadást és gázosodást okoznak, hogy az tényleg számomra tényleg egy ilyen diszkomfort. Nyilván van egyfajta dózis hatás, és akkor ezt meg lehet figyelni, de létezik az a napon belül elosztás, amikor például délután 3 után ezt elfogyasztom, akkor az egy nagyon felületes alvásba fog torkollani, ami egy nagyon érdekes jelenség. Ez némileg nálam nem egy kóros, egy adaptív folyamat, amit be lehet tudni annak, hogy hosszú ideig egysíkúan, ketogén jelleggel, vagy bizonyos dolgokat kizárva az életemből táplálkoztam, de hogy akkor ez mondhatjuk, hogy akkor a bélflóra azon területének tudható be, hogy nincs olyan faj, ami ezt le tudná, vagy valamiből túl sok van? Ezt így előre nem tudjuk, de most ezt mindenki döntse el, hogy mennyit akar tudni a te bélflórádról és pukizási szokásaidról. Én megmutatom a kakimat, és mondd meg, ki vagyok. De viccet félretéve, tehát a vajsavnál azért ragadjunk le. Az előző alkalommal kicsit belém folytattad a szót, de nem baj, mert most nem fogom hagyni magam. Ma legyen a vajsav egy nagyon kritikus dolog. Azért gondolom, hogy a vajsavról kell sokat beszélni, mert ez immunológiailag egy borzasztóan aktív dolog. Mit csinál a vajsav? A vajsav megeteti a bélfal sejteket, a vajsav kaját ad azoknak a bélfal sejteknek, amelyek védőnyákat, ezt a mucin-réteget termelik, és egy nagyon-nagyon fontos dolog, hogy a vajsav az bizonyos immunsejteket táplál. Elkezdtünk az előző alkalommal arról beszélni, hogy az immunrendszer a bélfal mögött lakik nagyon nagy mennyiségben. Mi történik ott? Ott védekezik, és ott dönti el, hogy fog-e támadást indítani valami ellen, vagy nem. Ott vannak az úgynevezett regulátoros immunsejtek, tehát ők azok, akikről már az előző alkalommal beszéltünk, hogy ugye őnekik az a feladatuk, hogy ne alakuljon ki reakció az ellen, ami ellen nem kellene. Ezek az immunsejtek, ezek általában meg kell, hogy tanulják ezeket az információkat, és hogy van olyan immunsejt, ami úgy dönt, hogy hát ő hosszú távra ide bútorozik, és őt 6. haszakadő ezért fog felelni, és vannak olyan immunsejtek, amelyek megfelelő helyzetben foglalkoznak ezzel, megfelelő helyzetben viszont máshová átcsoportosíthatóak. Tehát ez nekünk nagyon fontos lesz pont az autoimmunitás szempontjában, én úgy gondolom. Vagy atópiás reakcióknál, ahol a mértéke az immunitásnak nem lesz regulálva megfelelően. Igen. Mi történik itt ilyenkor? Akkor, amikor ugye különféle ingerekkel találkozik a szervezet, akkor ezek a sejtek döntést hoznak, hogy támadást kell indítani, vagy pedig el kell őket viselni. Mikor fognak tudni ezek megfelelően toleránsak lenni? 3 nagyon-nagyon fontos dolog kell hozzá. Az egyik az A-vitamin, a másik a propionsav, és legeslegnagyobb mennyiségben a vajsav. Tehát az, hogy neked megfelelő mennyiségű vajsav keletkezzen a bélflórádban, ez egy kritikusan fontos dolog. Ha ez a 3 tápanyag megvan, megfelelő mennyiségben, akkor nagy az esélye, hogy az autoimmun folyamatok nem fognak elindulni a testedben. Mi történik akkor, hogyha túl sok lesz ebből a vajsavból? Nem csak közvetlenül az immunsejteknél fog ez realizálódni, hanem közvetlenül a bélfalban. Ugyanis ugye azok a sejtek a bélfalban, amik őssejtként működnek, tehát abból új bélfal sejtek keletkeznek, azok, hogyha megeszik a vajsavat, vagy találkoznak a vajsavval, nem tudnak szaporodni. Tehát ez tulajdonképpen lekorlátozza azt, hogy az őssejtek át tudjanak alakulni rendes sejtekké. Hát ez kis mennyiségben tök oké, tök jó, mert nem lesz sejtburjánzás, ugye? Hát mondhatni, hogy ez így rákmegelőző hatású. És a legtöbb embernél ez nem is okoz gondot. Azoknál fog igazán gondot okozni, akiknek nagyon kopik a bélfala. Lásd például bélgyulladás, tehát egy Crohn-beteg, egy colitis ulcerózás. Kimutatták azt, hogy ha túl nagy mennyiségben, egy nagyon aktív időszakban, egy bélgyulladásnál ott van a túl nagy mennyiségű vajsav, akkor az nem, hogy csökkenti a gyulladást, mert egyébként egészséges embernél csökkenteni, hanem pont, hogy a halálozás lehetőségét fogja előidézni. Tehát van az a szintje, és van az a bélfal állapot, amikor a vajsav nem az immunrendszeredet támogatja, amikor a vajsav nem a gyulladást csökkenti, amikor nem a bélfal sejtjeid etetése a legjelentősebb dolog, hanem az, hogy nem engedi átalakulni a bélfal sejtjeidet, tehát az elhalt, lekopott, elvérzett bélfal sejtjeid nem tudnak újra pótlódni. Tehát ez valahol inkább egy emésztőrendszeri megközelítést, mint sem, hogy pusztán csak a bélflóra állapota
lenne egy ehhez kontribúciós tényező, tehát ez már egy több lépcsős. Igen, de viszont az autoimmunitáshoz úgy gondolom, hogy rendkívüli módon kötődik, mert ugye autoimmun bélgyulladásokról beszélünk. Nagyon fontos azt is tisztázni, hogy hat még az autoimmunitás folyamatára a bélflóra. Ugye beszéltünk arról, hogy ott vannak az immunsejtek a bélfal mögött. Na most mondtam azt is, hogy vannak ilyen regulációval foglalkozó immunsejtek, amelyek nem köteleződnek el véglegesen, hogy csak ezzel foglalkozzak, hanem ők a mozgósítható hadsereg. Ha ők találkoznak egy úgynevezett patogén asszociált mintázattal, tehát valami olyan bacival, amiről az immunrendszer tudja, hogy ez kórokozó, akkor ők át fognak váltani, és védekező mechanizmusba kapcsolnak. Na most, hogyha nekünk hosszú ideig ott van a kórokozó, és ezek az immunsejtek állandóan ezekkel kell, hogy foglalkozzanak, akkor mi marad a regulációra? Tehát nem lesz, ami toleranciát tartson meg bennünk, és itt fog elindulni az, hogy olyan dolgokra kezdünk reagálni, amire nem kéne reagálni. És ilyenkor történik meg egy autoimmun folyamat, a testi sejtek ellen ilyenkor történik meg egy atópiás reakció olyan allergénekkel szemben, amik nem szükségszerűen allergének, és ilyenkor kezdünk el gyakorlatilag rosszul reagálni a külvilágunkra, vagy a belső milliónkra. Pontosan. És akkor még nem is beszéltünk arról, hogy már konkrétan ismertek olyan kórokozók, sőt nem csak kórokozók, hasznos fajok, amik egy az egybe képesek lehetnek kiprovokálni autoimmunitást. Amit ma már például nagyon jól ismerünk, például a Crohn-betegség, tehát ugye a Crohn-colitis vonalon, tehát őket testvérbetegségeknek gondolják sokan, de nagyon-nagyon különbözőek. Ma úgy gondoljuk, hogy a Crohnnak sokkal inkább van egy kórokozó előzménye. Nem bizonyított a tény, de úgy tűnik, hogy ott első belépési pont lehet az, hogy kórokozókkal találkozunk. Mycobacterium, E. coli, Campylobacter jejuni, a Salmonella, Yersinia, Shigella, tehát ezek a kórokozók nagy eséllyel ott vannak, tehát én már láttam azért krónos bélflórákat, azért egy-kettő ott volt szépen ezek közül, az aktív krónosoknál, és hogyha ezek megjelennek, és nagyon sokáig ott vannak, akkor ezek lehet, hogy ki tudják provokálni az autoimmunitás elindulását. Ma még ugye nem teljesen bizonyított, hogy mi a tökéletes kiváltó tényezője, a 100%-osan biztos kiváltott tényezője ennek a folyamatnak. Jól lehet több tényezős. Valószínűsíthetően sokkal több tényezős ennél, de hogy abszolút úgy tűnik, hogy vannak olyan kórokozók, amik el tudják ezt a kaszkádot indítani. Nagyon hasznos baktérium például a régen Prevotella copri, ma már Segatella copri néven futó baktérium. Teljesen egyértelműen látszik az összefüggés. Na, az okozati összefüggés még nem merném 100%-ra állítani, de az összefüggés teljesen úgy tűnik, hogy megvan a reumatoid artritisszel például. Igen, érdekes összefüggés volt a reumatoid artritisnél, mi toxikológiai értelemben kezeltük ezeket, és jellemzően a toxikus fém kivezetés volt az, ami azonnali állapotjavulással, vagy akár teljes remisszióval végül is vissza tudta állítani ezt az autoimmun jelenséget, és tényleg ezt így meg tudtuk figyelni, hogy ebbe akkor mekkora szerepe van az oknak, és hogy mi biofizikai tekintetben mennyire tudtuk ugye a helyi gyulladásra hatni, ez tényleg nehéz megmondani olyan immunológiai kaszkádoknál, ami 429 lépésből valamelyiknél jár, és az igazi személyre szabottság és az igazi jó kérdés az valójában ott születik meg, hogy mi a környezet. Tehát nem lehet megint egy baktériumra újra mutogatni, hiszen te is mondtad, hogy teljesen más kontextusban egy kifejezetten hasznos baktérium tud lenni. Mindig vannak ugye egyértelmű jelenségek, ilyenek a patogéntörzsek, mi ezzel könnyebben tudunk dolgozni, mert ez standardizálhatóbb. Ha már tudjuk, hogy Clostridiummal kezdődik, helyjel közzel, vagy E. colival, vagy Salmonella, akkor annak ott nincs helye. Clostridiumok közül vannak hasznosak. Ott vannak hasznosak, igen. Azt azért ne temessük el az összes nem az összeset, igen, sőt tényleg vannak hasznos hisztamintermelők például. De hogy amikor akkor legyen mondjuk a Shigella, Klebsiella társulat. Na, ott valószínűleg nem tudnék jókat. Ott hirtelen az a csoport, amiknél legalább egy pici annyi előnyt tudunk kapni, hogyha ők ott vannak, akkor őket lehet szelektíven kezelni, hogyha nem is antibiotikus jelleggel, nem is gyógynövényes jelleggel, de legalább frekvenciaterápiával ezek kezelhetők.
és hát óriási előnyöket lehet vele ilyen tekintetben elérni. Nagyon-nagyon érdekes összefüggések, hogy hányféleképpen tudja ezt indukálni. Ami nem kapott talán ma még elég figyelmet, mindkettőnknek egy óriási szerelem témája, mikrotápanyaghiány. Említetted az A-vitamint, és önmagában még mielőtt valaki elkezdene rohanni a A-vitaminéra a gyógyszertárba, ott is vannak különbségek úgy formába, mint mennyiségbe, mint kofaktorokba, mint időzítésbe, hogy ezt miként érdemes szedni. És amikor már kialakult autoimmun jelenségek vannak, akkor pedig kifejezetten fontos magnéziummal, D-vitaminnal, K-vitaminnal, napon belüli megfelelő időzítéssel, zsíros étkezéssel szedve alkalmazni, hogy ennek az igazi immunregulátor hatását ki tudjuk aknázni. Nagyon ritka esetekben létezik amúgy az A-vitamin túladagolás, mostanra ez már sokkal inkább visszaszorult áttértek most már a termékfejlesztők is sokkal inkább így a retinol acetátról a palmitát formára, és sokkal inkább ugye olyan komplexek vannak, ahol már D-vitamin mentén jelenik meg, tehát ez most már nem egy olyan jelentőségű kihívás, de hogy immunológiai tekintetben létezik egy olyan kaszkád, amivel szintén tudunk valamit kezdeni a hétköznapokban, hogyha szeretnénk, ami bélflórából indul, hiszen ahogy te is mondtad, létezik túlvastag muciréteg, létezik gyulladt bélfal, létezik áteresztőbél, létezik egy csomó minden, amit mondjuk, hogy a bélflóra indukál, de a vége az, hogy az amúgy is mikrotápanyag hiányos táplálkozásunk, vagy a helyel közel jól kivitelezett mikrotápanyag pótlásunk, az nem ér célt. És ilyen tekintetben akár a vitamin ásványanyagpótlás is lehet egy eszetlen vitaminszedés, ami csak gyakorlatilag egy újabb hasmenésbe, vagy egy kicsit besárgultabb vizeletbe fog így landolni, míg nem, tehát ilyenkor mondhatjuk, hogy egy teljes egészhez, ha már csak felsoroljuk újra, stressz, és ugye a krónikus stresszel való foglalkozás, az egy kötelező beszállási pont, úgy a táplálkozás tekintetében, mint a mikrotápanyagpótlás tekintetében. Ott van maga a mikrotápanyagpótlás, ami szintén csak a bélflóra kontextusában egy nagyon fontos kiegészítő. Tehát mondhatjuk, hogy ezek nagyon jó beszállási pontok, de azzal akkor jól értem, te is egyetértesz, hogy önmagukban csak egy-egy eszközök a nagy egészben. A szervezet, kezdjük az egészet onnan. A vitaminokról, meg az ásványokról nagyon sokan úgy gondolkodnak, hogy azok hasznosak. Azok nem hasznosak, azok elengedhetetlenek. Tehát azt tudjuk nagyon jó, hogy fehérje nélkül, szénhidrát nélkül, zsírok nélkül nem tudunk létezni. Vitamin és ásványanyag nélkül sem tudunk létezni. Tehát az előbb elmondtuk, immunsejt nem fog megfelelően működni, ha nincs A-vitamin. Mitokondriumot megemlítettél. Vas nélkül hogy kerülne oda oxigén? Réz nélkül hogy kerülne oda vas? A-vitamin nélkül hogy kerülne oda vas? Hogy tudjuk egyáltalán a mitokondriumokat rábírni arra, hogy működjenek? Pajzsmirigy hormonokkal. Hogy lesz jód nélkül pajzsmirigy hormonunk? Tehát olyan mi a nyúl ürege, hogy ezt egyszerűen ezt csak elkezdeni lehet felvázolni. Tehát a mikrotápanyag, azaz enzimatikus folyamatainknak az alapja, a B12 és B9 vitamin nélkül a DNS-ünk egy csukott könyv. Tehát ott kezdődik például az egész, hogy leírjuk a DNS-ünkről az információt, ahhoz vitaminokra van szükség. Hát, hogy nincs olyan élettani folyamatunk, amiknél ne tudnánk felsorolni. Ez önmagában az elnevezés is, a vitamin, ugye a vita-aminó, mint a szükséges fehérje volt ugye az eredeti nomenklatúrának a célja, hogy a magának, ennek a nyomelem mikrotápanyagnak az eszencialitását át tudja adni, hogy ezek nélkül tényleg nem tud akár DNS működni, enzimek nem tudnak összeállni, hormonok nem tudnak szintetizálódni, és mint sorolhatnánk, hogy hány olyan testi sejtbe játszanak fontos szerepet. Ennek az igazi vetülete, az igazi hazavivendő olyan üzenete az, hogy nem egyirányú semmilyen immunológiai, de semmilyen más egészségügyi kihívás, tehát minden esetben több különböző megközelítés szükséges, és ebbe olybá tűnik, hogy a bélflórának a jelentősége az eszenciális,
a bélflórához igazított táplálkozás az kifejezetten, az ehhez való mikrotápanyagpótlás az nagyon szükséges, patogén vírusokról és toxicitásról pedig majd egy legközelebbi alkalommal. De még akkor a bélflórához többször láttam azokat a személyre szabott protokolljaidat, amiket te is kidolgoztál közös ügyfeleknek, és ugye a te praxisodon belüli ügyfeleknek, és észrevettem azt a fajta periodicitást benne, amit csak pusztán táplálkozásban vagy terápiás kiegészítőkbe így alkalmazol, és ennek a jelentőségét és súlyát szeretném átadni, hogy tehát azon túl, hogy ezt megbeszéltük, és ezt többszörösen aláhúztuk és bebizonyítottuk, hogy nem létezik olyan, hogy én szedek probiotikumot, tehát nincs bajom a bélflórával, ez nem létezik. Az én szedek 1,5 kiló zöldséget, az nem vonatkozik ugye ilyen tekintetben senkire, hogy akkor ez valószínűleg egy jó megközelítés, mindenféleképp egy ilyen egyéni megközelítés kell, de ugye amit nálad láttam, az nem csak, hogy periodicitás volt, ami nagyon speciális jelenség, hogy az első, most mondok egy ad-hoc példát, első 2 hónapban ne egyél gránátalmát, de a következő egybe egyél gránátalmát. Most lehetséges, hogy ezzel még pont bele is találtam, de hogy ez vajon miért van itt, hogy egyszer kiéheztetünk fajokat annak érdekében, hogy vissza tudjuk szorítani, és mellette populáljunk olyanokat, amiknek jó vagy nem jó a gránátalma, majd aztán utána fordítva. Tehát ugye, hogy egy ennyire terápiás megközelítésben szakszerű megoldást kell alkalmazni, ha nem is életünk végéig, de legalább egy adott ideig. Ezt jól látom? Abszolút jól, azért, mert ugye mi az, amit ki akarunk írtani? Kiírtani kórokozókat akarunk. Tehát mindig azt látod általában, hogyha vannak patogén törzsek ugye a bélflórában, hogy van egy írtási szakasz. Ez teljesen különböző, vannak olyan hatóanyagok, amik 2 nap alatt kiviszik, vannak olyanok, amiknek kell azért egy hónap is, tehát ez teljesen egészében változó, de mindent egyébként meghatározott ideig csinálunk. Tehát, hogy nagyon fontos az, hogyha túlzásba viszünk bármit, akkor az ellenkezőjére is elsülhet. Tehát, hogy a kórokozókat ki akarjuk írtani, oké, de hogyha nagyon sokáig használunk bizonyos írtószereket, azok ugye a jó flórára is hatnak. Tehát nagyon kevés a szelektív írtószerünk, tehát egy antibiotikum se szelektív. Talán amikor majd a bakteriofágok bejönnek, nem talán azok ugye specifikálhatóak lesznek, kérdés mennyi kárt fognak csinálni, tehát majd az oroszoktól tanulunk erről, igen, tehát ők már egy kicsit a fákterápiában előjárnak, de elvileg talán a fákterápia lesz az, amelyik specifikálható lesz egy adott törzsre. Ma nincsen teljes mértékben szelektív írtószerünk, hanem kémiai útvonalon. Igen, bocsánat, pontos elnézést, igen. Tehát, hogy a frekvenciaterápiával próbálkozunk, és ugye ezt fogjuk majd vizsgálni, hogy ez hogyan tud nagyon szelektíven írtani kórokozókat. Ma táplálékkiegészítő formákból nincs olyan, ami csak egy meghatározott fajra vagy törzsre fog hatni. Éppen ezért, amikor mondjuk kórokozókat akarunk kiírtani, akkor arra figyelni kell, hogy bizonyos más fajokra is hathat az a hatóanyag. Tehát éppen ezért ezzel egy kicsit húzmegerezmeget kell játszanunk, hogy még kiírtsa a kórokozót, de azért ne ölje meg az összes jó bacit. Nagyon fontos az, hogy azért játszunk húzmegerezmeget, például táplálkozással is, mert igen, én azt akarom, hogy egy rövid időre mondjuk akár egy akkermanszia visszaszoruljon, és azért adok vagy nem adok bizonyos tápanyagokat, viszont én nem akarom, hogy az akkermanszia meghalljon. Tehát, hogy oké, kell neki adni egy 2 hónapot, ameddig ő egy picikét legyengül, és akkor a helyére valami más baktérium be tud költözni, és ezt meg koordinálom. Tehát ezt meg megpróbálom feltölteni olyankor olyan probiotikus bacikkal, mondjuk, amik onnan hiányoznak. Tehát lehet, hogy mondjuk az egyik jó bacit, azt próbálom étkezéssel visszaszorítani, kiírtani nem akarom, de azért egy picit visszaszorítani, hogy beférjen a helyére valami olyan, ami onnan hiányzik. Azt végig kell gondolni, hogy megetethetem-e azt a bacit valamivel. Tehát, hogy adok-e neki prebiotikumot, tehát adok-e valami rostot neki. Most már egyre kevesebbet adunk, mert nagyon nehezen lehet a rostokkal dolgozni. Mert szelektíven nehéz vele dolgozni. A zöldséggyümölcs ez azért általában jó szokott lenni, mert az nagyon vegyes, de hogy mondjuk azért ezek a nagyon szétszedett zacskós rostok, ezekkel nagyon óvatosan bánunk, mert azt látjuk, hogy még akkor is, hogyha nagyon célzottan dolgozunk vele, még akkor sem mindig bevethetőek, de van, amikor muszáj, tehát van, amikor ezek nélkül nem tudunk dolgozni. Tehát megpróbáljuk azt az étkezést kialakítani, ami egy picikét rövid ideig csökkenti egy baci arányát, viszont
a hasznos flórát nem akarjuk kiírtani. És ezért van az, hogy egy idő után kötelező visszavezetni, a mértékre kell figyelni, és a változatosságra. Tehát amikor rendeztük a bélflórát, akkor utána viszont egy módszer van, az, hogy rettenetesen változatosan étkezel, minden olyan fő tápanyagot, amire tudjuk, hogy egészséges, azt beviszed, szezonálisan eszel, jó minőségű bioételeket, ha csak megoldható, lokális ételeket eszel, tehát ezzel nagyjából fenntartható egy egészséges státusz. De nem indukálható vele önmagába, hogyha annyira elment a diszbiózis. Fantasztikus sok értéket kaptunk tőled, és adtunk szerintem most a nézőinknek, hallgatóinknak. Annyi minden volt az elmúlt 2 részben, amit én meg se próbálok úgy összefoglalni, hogy abból egy egyszerű és standardizálható javaslat legyen. Úgyhogy ezt a terhet én most átadom neked, és hogyha azt kérdezném tőled, hogy az elmúlt 2 epizódnak egy ilyen összefoglaló, pozitív javaslatát, lehet több javaslat is, mit mondanál a hallgatóinknak? Mi lenne az a megközelítés, belépési pont, amit kritikusnak tartasz és javasolnál? Figyeld meg magad, tehát azt nagyon fontosnak tartom, hogy figyeld azt, hogy milyen ételek okoznak kellemetlenséget. Naplózd ezeket, és akkor abból már lehet egy kis következtetést levonni. Változatos étkezést javaslok, a lehető legtöbbféle ételt tegyed, nyilván ha valamit nem tolerál a szervezeted, akkor azt ne, de amit csak tolerálsz, abból jó lenne, hogyha rendszeresen legalább egy kicsi mennyiséget tudnál fogyasztani. Nagyon figyelj oda az étkezés körülményeire, egyél jól. Ma már erről rengeteget lehet olvasni, rengeteget lehet hallani, lassan egyél, rágd meg az ételt, próbálj meg ne a számítógép mellett ülni, a jófej kollégákkal ebédelj, ne a családi asztalnál vegyétek elő a vita témákat. Ne igyál, miközben eszel, vagy ha iszol, akkor csak valami savanykás ízvilágot vegyél magadhoz. Mozogj, a mozgás önmagában fájdalomcsillapító hatással bírhat, még akár egy felborult bélflóra esetén is sok esetben. Tehát ezeket az alapvető szabályokat betartod, akkor már el tudsz indulni valamelyik irányba. De hogyha így a klasszikus módszerek egyáltalán nem működnek, akkor ne ijedj meg, mert van ma remény arra, van ma még további eszközöd arra, hogy utána járj, hogy mi lehet ez a probléma. Nagyon szépen köszönjük, egész biztos vagyok benne, hogy ez a 2 rész bőségesebben túl fog mutatni, és még meg annyi részben fogunk találkozni Katával. Én nagyon szépen köszönöm, hogy újra itt voltál velünk. Katával is velem találkozhattok közös képzéseinkben, úgy a nehézfém és a mikrobióm területéről, mint az autoimmunitás és a mikrobióm különböző területét boncolgatva, az Immunbalance programon belül, vagy akár a Life Protocol központjába, a Pillangó utcába, 14. kerületbe. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál velünk, és ha tetszett a program, tetszett a téma, amiről beszélünk, akkor iratkozzatok fel a Life Protocol csatornájára, mert meg annyi hasonló széles látókörű és újító szemléletű kollégával és vendéggel fogunk várni benneteket. Köszönöm szépen neked is, Kata. Én is köszönöm a meghívást, és köszönöm a figyelmet. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Sziasztok!